Pont az itt a korrekt. Nem a jeldelópián. Mondjuk percnél itt volna enyhébb a lejáró. Az etetőanyagot ki ne szórtasad adjuk. Ha persze. Figyelj, csúszik. Jani már úgy megy, mint... Határozottan lépve. Ja, jó, ez olyan, hogy ez erős nem. Erős már. Baj. Húzd lejjebb az ingúját, hogy ne fázzál. Baj. Csak beálltál horgászni egy tejlámpát, nem hoztál magadnak. Azt mondtam, óvatosan az etetőanyagot ki ne szórja. Tejlámpa nem kell? Nem kell, tudod mi a baj? És szerintem nem föld bele. Nem fogom föld. Kipofogalba. És ez már a vastag, ez Végnyabb? Fordítva kell, Apa ne erügye égre. azt a végig kell húzzod. igen, csak arra meg tettünk göböt. Hát de így, visszafele kell húzzod az egész. Hát de az kibomlik. De az is kell. Jó, csizmálj. Itt most már jöhet fecázni. Van csizmád. Akkor már egyszer kiadjuk. Tiszta új. Miért nem vettél hosszú kesztyűt? Megrázsolt, mi a baj? Na így ne horgászatok. Ezt ki kell húzni. Nem gond, de befagyik. Izé, hogy mondják, Tudom, hogy Kamera. hogy név a kamerára. Izé lesz, sztár lesz. sztár leszek! Sztár lesz belőled. Youtube-on meggazdagszunk belőle! Figyelj, Zolti, húzd ide ki, nyisd ki az ajtót és húzd ide a Ide sorot. oldalra. De ott nagyobb a nyitása. Hogy. Megtanítunk mikor van, még benne jártunk. Meg tudod, kívülről jobban látszik. Nem, mert mit köszönjük el. Azt mondod, hogy bement a sárak, kipufogó? Aha. Pontja, mutkára, csuka, sűrű. De csak mondtam. Amikor nagyon hideg, akkor belepipít, Igen, egyből engedett.
olyan gumikesztyű? Hát nem a víz, no, csak nem. Ne dugd el a kesztyűbe kezed. Ne dugd el a vízbe, akkor ugyanaz vagy. Nem olyan, dugd el a kezedbe a kezedbe. Indul az eső, vagy a havas eső. Igen. Mert havas eső, meg esőt mondok 10 liter. Egész jövő hét péntekig egyfesz eső. Én szerintem a legnagyobb esélyben a másik úgy tud szedni, hogy Sanilás eszkavátor, amelyik idáig lejön, megkapja a két oldalát és megfújja és kihúzza. A bráccal kihúzza, másképp én szerintem kocsival nem tudod, miért nem tudod kihúzni? Traktorra a két traktor 200 ha ki tudom húzni, csak jó lenne, ha egyenes beállna, a félek, hogyha meghúzom, elmegy bűnni, de nem állom egyenesen A Sanila így van, nincs? Hát épp ez a gond, hogyha meghúzza... Így kéne húzni. Nem, akkor pont tudom. Nem, ha így. Ha Sanilán húzod... Így, ahogy most van így jó van. Nem, mert a kabinál úgy, de a Sanilák így egyenesen vannak. Ja. És hogyha te arra fele húzod, akkor bebillented. Igen. Tehát nagyon kell vigyázzunk, hogy... Azért mondom, hogy ahogy vannak a Sanilák, így kéne húzni, csak nincs olyan hosszú láncunk. Csak ez hozunk még, mert akkor úgy van beszélünk, ki kell hozunk, ide látszik, tehát minden. Tehát nem az a helyzet, hogy nem. Két traktorral. Elmelegettél? Két traktorral is úgy, az egyik valójában csak azért kell, hogy tartsa a másik. Pont rá. Mert lefele tartsa. Mert már le van tárgyalva. Ez is hiába törnek, mert meg vannak lehet, hogy elég volna. Mindegy, hú ment lefelé, nem merülsz el avval a nagy csipába. Mi ne vágj le végre, nem? Igen, van csinálni. Na, elvileg figyelj csak! Elvileg dugd csak ezt is rá arra, és tartsad így fel a kezeddel ott, hogy ne legyen Minőség lehet, hogy rosszabb, de így legalább láttuk is valamit. Nem, elég sötét. Bírja nyomni. Ha a nagy turán indítja, hát ha. És azt kéne fogjad ottan az ajtónál. Tedd oda a izéhez a kabin lenyitóhoz. Nem áll meg. Szét ne csúszson a két csej. Nem, mert elnyitja. Bele a izébe nem fér bele, oda nem fér bele. De várjál, nem van gyors köpegelem. Van Máté az autóban nekem? Kéne legyen? Azt. Nincs semmi, ki van szedve. Ha piros láda nincs benne? Vagy? Piros láda. Nincs semmi. Szép. Nem tudod oda előre húzni, nem jut eléggé szebb? Úgy jó van. Nem is baj, ha nincs is semmi. Van még áram? Van. Beindítottad a lent a izét, betette, ha most nem lenne áram. Azt a piros fütyűrt. Igen. Azaz. És apa? Zsolti? Rajtam sincs bakancs. Lejjebb akarok tenni? Kint vagyunk most Labolcon, a Dominic's Lake-en. Jó barátunk van a kis markológéppel. El akarta nyomni ezt a dombot, csak hát megsüllyedt. És holnap a világosba jövünk, kihúzzuk két traktorral.
környékről. Az a baj, csak arra felé tudjuk húzni, ott meg ugye fent van. Spárgát nézze! Nyomja a vizet is, a cső. Szerencsé, hogy beindul, nem fogy be a motorhoz. Nem jön a Víz jön még! Még a víz jön! igen. Mellette, igen. Hozzak olyan másik követ? Hozzak olyan rövidet? Rozi, Közben próbálom telefonnal is. nem Minél jobb minőség legyen. tudod megkötni a cső végig, hogy idefele tarts? Hogy idefele tartson, persze. Nem kéne állítani. Nem kéne. Még több vizet. Állítsd meg. Csak visszaindul. Nagy az átmérője a másik csőnek, igaz? Igen, És bemegy a víz. Mellette falcsok lesz. mellettem fíj a vizet. Nyomja a vizet, ahogy benn van a csőben. Mindjárt leszakad az ajtaja? Itt? Az ajtaja mindjárt leszakad. Minek? Az autónak. Az a végkezdéssel, ami indul kívül. Jaj, még. Az a baj, mondja az esőt is. 10 mm-t. Meg a fagyot is. Jó, ott gyere, ahol jöttél. A faszom tudja már hol. Várjál, Ne, várjál. ne, ne! De erígy ott, nehogy ide, gyere, mert erre feszti De a itt jeget. nézd. Apa, az be fog szakadni. Beszakadt, és ott Velem mély. nem. Ott mély. Gyere, gyere. Velem nem szokott be. Én már Nem nem. ettem máma semmit. Árok leszünk. Te az leszel? Be vagy itt lejtőzve. A süllyedő haja Igen, legalább beindul. igen, az a lényeg, hogy beindult. Na már, ha nem csúszik le, érted? Kinóztunk nálam a faszomba. Jogi van! Ne idegeskedj. Jó nagy az a tau. 6 6 hektár. Milyen kis kamerád van? Nagyon spejci, spektály. Kamerás mobil. Még a drón az autóval van. Csak most sötét van. Még akár, hogy ez is bezúljon, azt menjek itt keresni. Az? Hát te apa hol jössz? Nehezebb butno? És csak Zsolt a kezedet. Ilyen flotil. Az ilyen mikroszálláskenő. Nem A leszek arcos. A vizet szedje le. Ne karcoljon. Jaj. Csak kell vágjad. Bedugod a végét. És ide kitartsuk, igen. Hey, de elforduljak egy éppen. De elfordulsz, hát el Nem fogsz tudni te elfordulni a géppel, majd meglátod, de... Aztán el kell forduljak, olyan nincs, hogy nem tudok. El tudsz fordulni. Hátuljaként ott fenn legyen. Bedugod a végét, És mi meg itt a tartsuk. másik végét Le tartjuk fogjátok itt. húzni. Nem húzzuk, Jó. tartsuk. Le Ide. fog jönni. Nem fog, elég oda Hey, fog. ha bedugod, Akkor meglássuk egyszer, hogy Apa ugye, igen, a valószínűleg ezt a végét. Nem bánom, vágjuk ketté. Ahogy neked jó, úgy csináljuk. Adjuk kettő, vágyjuk be belőle két, mert itt értem, amit én ki tudok Na, itt van né, amennyi kell. kabinban adni. Itt né, ennyit né, vágjunk le. Fogd csak meg ezt a végét.
Hozzak egy fogót? Ebben nincs drót? Nem, ez Meg azok és elvágja. Olyan halpucoló, kifogod már meg is pucoljuk. Ne erigy rá, apa. Ha? Ne erigy rá. Te vékony az a cipő. A végre lehet, hogy kell tartani. De ne erigy beljebb fele. ott a még, abba jég ott. Nem, a víz. Azaz. Apa, a csippel nem kéne, hogy állni, hogy világítsunk ide? Nem létezik, ez végig, jó? Tavugazda is beöltözött. Apa is lejön, látom. És megpróbálok innen felmenni. Ki van olvad a teresnek. Akarod menni? Ne engedődjön le! Ne engedjen le! Húzod erre meg? Nem arra? Nem arra is pár. Hát akkor miért tetted be a senilát? Tessék! Hát én hova tegyem ember, hogy tudja magam kiemelni? Valahogy ki kell emeljem magam. Érted? Muszáj van kell tegyem, hogy tudjam kiemelni a kocsiából magam. Értem. De így nem bírt akkor semmi kihúzni, érted? Értem, jó. Muszáj vagyok ide kihúzzam magam. Egyszer ide tudja kijönni, csináljuk meg ezt szél. A bentit inkább szétlapátolom melyiket, bazd meg. Csak tudjuk kijönni, hogy ne legyen víz. Nem, bemegy? Azt itt, hogyha be tudtam volna rátenni komplexes ennél, már régen kimásztam volna oda izére.
de nem megy be, mert annyira pocsolyás, nem bírod benyomni. A kerék a ide alá? Nem bírod semmi rá benyomni. Örültem, hogy bekeresgetem. Ja. Tudjak rájönni a kamerát. Onnan már kijössz, utána fel is jössz. De Nem még voltam fájsz, szükség. akkor jöttem? Áma? Azt mondom, Egy hogy napotat adtam, egy napotat örülök, hogy a hazamér. jó volna ki tudnánk Ezt mászni. tudja, kinek imádni. De igen. Érted? Ha már horra feljöttél, már nyert ügyed van. Arra fel tudok jönni, már jó. De elér így a lánc odáig, te? Kányesz! Tudjátok, jó? Hát ott a másik lát. Ja, igaz. Ha ki volt kötve, az ki volt spanolva az egész. Gyere tettelő, mert be leszel, azt annyi neked. Nem lesz semmi baja. Gyere, egy kis kacskaukra. Ha itt, ha meg tudom tenni, két senyivel alá, 15-től ide, hogy ne engedjen el, érted? Csak Még mutatja innen- meg, de Apa, te is a egen állsz? tudjon. Az egész Apa. annyi, azon fog csúszni a kerék, nem hiszem, hogy fog Nem csúszni. én nem attól félek, de hogy megdőljön oldalra. Érted, Zsolt? Vagy csak már ne Így nem engedjen el. tudnál vajon kimászni? A pályakavisra onnan. Vissza leengedem, beleáll a pocsolyába. Igen. Én szerintem, ha leengeded az elejét és felemeled visszafordítod a brácot és felemeled a hátát, ketten betesszük alá egy métert azt a vasat, én szerintem be... Ha ide ki tudok jönni, hogy máma is kijött ide, és ha onnan kitaláljuk, akkor Én nem azért mondom! Gyerek, és ne csinálj semmit, én azt sem bánom. Nem arról van szó, én nem... láttam is aznak volna lényeg, hogy tudjam üzenni. Csak egyszer tudjam ide kívánni, mert értekára jön ez a geci hideg is, meg a víz is. És belement a víz a csizmába? Valahol, mint a valahol. Vagy a hideg, ahogy érzed, Zsolti? Nem tudom. Ezt nem kéne bemenjen az itt. Ilyenni? A fülekkel lefele tegyétek. Technológia. Megbír a jég? Ott igen. Gyere vissza, te! Kis cseppkutya. Ez már nem néz sokat. Nem? Figyeld a vízbe. És fogsz valami. Ja. Kutya, hogy csúszott? Ja! Ne, félig, meg sem próbálom. Nem jó. Másikat. Jaj, Csak elvegyünk ilyen hazára. kell hát. Hány szó jön? Nem az ilyen esetekre. De hány szó jön csak belépni egy Ja, na most a jó, figyelj csak. Azaz. Ki fog az jönni? De leütöm. Most jött le. Jó, rajta. Nincs rajta, mellette is jön. Gyere Zsolti, gyere, most próbáld meg! Gyere kifele De vele! várjál, na látsz? Apa, ne erít be. Hagyjad, ott van Zsolti. Kell a láncot, húzzad magad?
gyere. Addig is kellett. Hangot is vesz? Persze. Jó erős ledjei vannak. Jó erős ledek vannak rajta. Temu. Igen? Mind. Azért mondom, én olyat veszek. Megnézem, hogy szép. Elég gyengé van a kis végén. Oldal. Igen. Megcsap. Erig oda-vissza. Mi erig arra, oda-vissza. Oda-vissza, mert egész a szélén. Ott menjél oda! Ide jövünk, mert ott a Lánc Isten elérisz. Van vagy 0 fok a víz. Hallod, ha így jönne még, nem jön végig rajta? Mindegy, hogyha kicsi is a víz hirtelen megdől. De úgy fog felborulni be. Zsolt is érzi, látod, azért nem teszi le. Hát, Állj meg! mindjárt felborul. Felborul! Várj. Ezt ki tudja, mi van alatta. Zsolti, ne... Ó, Zsolti, ne eredsz ki rossz. Ó, ilyenkor lenne egy olyan ruha nekünk. Nem az a baj, látni, még a bakancs is vázik, mert szinte térdig ér. Lerakta? Le. Vigyázzatok onnan. Zsolti, tudod, hogy ként tegye? Arra ként tegye akart, nehogy beboruljon vissza.
Azaz. Úgy. Ott ahol állnak, már kavics van. Hát igen, csak odáig el kell jutni. Hallod? Fordulj meg! A kupával most már tudod húzni magad! Arra kell menjél, mert itt megint puha és lesüllyed. Itt nincs. Vaj! Azt igen, Ola. Megyünk alá! Mi már nyomattuk ma kifele, mondjuk. Én kinyomtam volna. Hát azt mondom. Gyere előre! Még, csak puha! Aha. Egy a víz! Gyere! Nyomjad! Nyomjad! Ne, oda teszi, hogy Igen. támaszkodjon. Ja, ott csinálja. Meg oda. Nem dől meg. Kim van? Nincs még. Úgy. Az támaszkodik. Vaj! Megellett. Hülyeket Hát. Kimossa a kanalat, nem szeri az ki. De azt akarja ki. Igen? Kikeresni. Vaj, mi van az alján? Egy megvan. Erre meg kiszedjük mi! Ennyi hátrébb! Hát, te is tehetnél lámpákat, Zsolt? Igen. Amúgy. Gyere kifele onnan! Nem törik be? Na, hol jöttél itt le? Ja. Ott hagyhassák ott holnap is, nem? Ha holnap be akarsz mászni? Azért mondom, hogy... Vigyázz! Egész itt fent volt a víz. Odáig. Máskor van minga? Na kicsi, ha bemásztál, ki is másztál. Hála a jó Istennek. Volt egy jó pillanat, vagy nem fel? Nem csak egy. Van több is, amikor csak éreztem, hogy billen. Víz ide is bejött.
feliratkozást, valamint osszátok meg a videót. Facebook oldalat is ugyanúgy kövessétek. Már emelkedve, hogy Találkozunk a következő videóban.